Let's start playing traditional children game. 1, 2, 3, tagumine paar välja. Let's make fair. Let's start playing now. 1, 2, 3, tagumine paar välja. Üks, kaks, kolm. Tagumine paar välja. Üks, kaks, kolm. Tagumine paar välja. Üks, kaks, kolm, tagumine paar välja. Üks, kaks, kolm, tagumine paar välja. Tagumine paar välja. Üks, kaks, kolm, tagumine paar välja. Tagumine paar välja. Üks, kaks, kolm, tagumine paar välja. Oi, stop. Üks, kaks, kolm, tagumine paar välja. Üks, kaks, kolm, tagumine paar välja. Üks, kaks, kolm, tagumine paar välja. Oh!
X2 tagumine Pahlia. X2 tagumine Pahlia. Hello, we are from Poland. We go to the primary school number 9 in Piekary Śląskie. We are going to play a traditional Estonian game. In English, last pair out! Pistol packing, itchy finger, trigger happy. Try to trap me, being rap. Why you tap me, backstab me, break the faith. Big House.
House. Big House. Tamam bitti çocuklar, el sallayın hadi. Evet tamam. Okey. Kezdjük! 1, 2, 3, ki lesz az én párom? Futás! Igen, nagyon szép aztán. Oké, akkor Stefan, még mindig te vagy. Ja, értem. És ti meg ide előre álltok, jó? Várjál, te várjál, előre mennek. Gyorsan vagy. 1, 2, 3, ki lesz az én párom? Gyere ide! Mehet! Gyere ide! Mehet! 1, 2, 3, ki lesz az én párom? Köszönjük Balázs! Te leszel a startról. 1, 2, 3, ki lesz az én párom? Jó van! Egy hajszálon múlott Balázs. Egy hajszálon. Egy, kettő, három, ki lesz az én párom? I believe I can fly. I believe I can touch the sky. Nem voltatok együtt, nem voltatok együtt. Egy, kettő, három, ki lesz az én párom? Megvan. Oké, még a Martin szerintem nézzük meg, aztán bemegyünk, mert megfagyunk. Egy, kettő, három, ki lesz az én párom?
Maradtál. Nem sikerült? Na, akkor ki lesz középen? Petra. Hova mész? Eszter hova mész? 1, 2, 3, ki lesz az én párom? Meg volt a tekla? Oké, de tekla. Hát az kevesebb lesz. 1, 2, 3, ki lesz az én párom? Az egy telefon.